Csináljunk egy újat, srácok, és akkor az elejétől figyelje mindenki a sztorit. Mi újság van, Füves amúgy? Többiek mi újság? Mindenki. Vissza az elejére. Mindannyian reményekkel és elvárásokkal érkezünk egy történethez. Nem olvasson mindenki. Szia Nagyer, hello, hello, hello. Na, teljesen magyarul, srácok. Fókusz. Focus. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Twitch botrányokkal én nem foglalkozok. Tök felesleges. Itt hülyes, hogyha itt botrányokat akarunk gyártani a Twitch-en, akkor minden második partnerről lehetne. Már bocs, hogy ezt mondom, tényleg. Éppen ezért nem kell, mert felesleges. Mindenki csinálja saját maga dolgát. Én szerintem. Az a baj, hogy olyan nézőféltékenység van a streamerek között, meg páran eladnák anyjukat két nézőért, hogy csinálnak az emberek hülyeségeket is, meg nagyon az a baj, tényleg én azt vettem észre, hogy nagyon egymás ellen vannak a streamerek itt, holott nem kéne. Azt én is beleestem ebbe a hibába, most már itt én ezzel végeztem teljesen. Aki ide jön, szívesen barátilag fogadom, akár streamer, akár nem. Én is úgy vagyok másokkal, hogy most így nálam semlegesség van, szóval nem, senkire nem izélek. Akkor se, hogyha 2000-rel több nézője van, mint nekem, nem zavar, valahogy kiérdemelte. Én nem akarok részt venni ezekbe már, mert az a baj, tényleg azt látom, hogy a streamerek egymás torkának ugranak, hogyha arról van szó. Ezért csinálja jól, ott a két okos, ők is ugyanazt csinálom én is most már, hogy a Twitch loginodat, vagyis hát nem loginodat, hanem az oldaladat, mint egy reklámfelületet beágyazza, nekik be van ágyazva szerintem valami ugyanúgy egy oldalra, ami nagyon nézett. Aki nézettséget akar csinálni, azt csinálja, mint a Fextra Life, beágyazzák a Twitch oldalát egy látogatott oldalra, és hiába nem valós néző valahol, akkor is beszámolja, mint a Fextra Life csinálja ezt. Ez a jövő. Tesco-nak a honlapjára be kéne ágyazni a Twitch oldalt. Lenne azok 100 000 néző naponta. Ó, bazd meg.
Oké, és ugye akkor így kezdődött el, hogy kijöttünk ezzel az emberkével a bozótból. A faszekta, vagy ez a fakultusznak a szektája elkapott. És akkor olyan szertartást végeztek, és megzavarta az a két turista. Jó, most akkor lépésről lépésre kövessük a sztorit. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Hol a helyettes? Eaten by a bear? I'll check out that map. Megnézem a térképet. Ja, térkép, ugye ez már kapásból egy utalás, hogy nézzük meg a térképet. Érdemes megjegyezni, mielőtt elnyelnek minket a fák.
Térkép terület kulcsfontosságú helyszíneit jeleníti meg. M. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Quit your belly aching, Thornton. I'm up. Thornton. Hey, over here. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Én vagyok itt a főnök. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Hallják. Federal agents Hogy hát right here, halljuk. Thornton. My partner Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Nem a legélesebb face-to-face szerben. Jól jönne, egy eligazítás van szemtelen bűncselekménynek. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. Ugye az a páros, akit láttunk. Sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Oké. Nézzük meg holttestet, jól lenne egy kis What can you tell us eligazítás. about the crime scene? I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Nézzük meg a holttestet akkor. I want to see the body. How do we get there? Oh, Hogy jutunk sure, oda? that's real simple. Just through the persze, hole in nagyon the fence, egyszerű. down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Szia, Totya! Kellemes délután neked is. Ez az elmagyarítés teljesen jó. Egyébként így, ugye az elejét azt nem láttuk ezzel, hát most látjuk. Gyors megnézem a mapot, hogy itt még merre lehet menni. Ugye itt mindenképpen most be fogunk menni belőle. Oké. Nagyon fasza. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the Van case so átnézni far. az ügy Make eddigi sure I'm seeing the clues részleteit. clearly. Biztosan tisztálásunk. Ott van, hozzáférhetsz az ügytábla, belül az elmehely. The Mine Place. Az My elmehelye. version of the Mine Palace Az technique. elpalota To technikájának, sift aha. through clues and work the case. Building the Mine Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Jó, ugye ezt, itt most el is mondta, hogy ez csak a fejünkben létezik. Everything we know about the previous murders. Minden, amit a korábbi gyilkosságokról tudunk. Ügytábla egy mentális technika, amely lehetővé teszi Saga számára a nyomok elemzését és a nyomozás előrehaladását. Szia, Tibi! Ne lenne magyar, lenne világnyelv, igen. Oké, nézzük, azt mondja, hogy... Jó, szóval áldozatok. Az összes áldozatot 2010-ben eltűntként jelentették be, nincs más közös vonás. Ted Lane fogorvos szúrt sebek, puffadás, zúzódások a csuklóján. Wendy Davis tanárnő felpuffadt test, nagy mellkasi seb. Percy Wolf, üzlettulajdonos, zúzódások, eltávolított szív, furcsa tetoválások. Oké. Van még egy gyilkossági módszer. Kisebb különbség a gyilkosságok között, a puffadás az egyetlen közös pont a testekben, de nem a halál oka. Mellkasi trauma, víznek való kitettség a halál után. Azt mondja, az zúzódások a csuklón és a lábon. Mély vágás a mellkason, a szív hiányzik. Minden holttestnél felfúvódást tapasztaltak. Igen, és akkor itt van egy gyilkos profil.
a holttest halála utáni tetoválása. Harmadik áldozatot olvashatatlan tetoválások borították, talán egy üzenet a gyilkostól, vagy az ő művészete azt mondja, hogy gyilkosai célpontok nem rendelkeznek felismerhető közös vonásokkal, a mellkasi sérülés állati mészárlási technikára hasonlít, ennyi a történés egyelőre. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Az elmehely, igen, szünetelteti a játékot, oké. Gives me a headache. There's too much sky. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Azt mondja, hogy tükör csúcs, a távolban látható hatalmas hegy nem más, mint a Mirror Peak, Caudron Lake fölött magasodó ikonikus tájékozódási pont, megfelelő szögből nézve szépsége visszatükröződik a tó nyugodt felszínen, tükörképe teljes fordított pompájában. Aha. Teljesen le van zárva minden. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Can I make it, Mulligan? Hey! Na menjünk, beszéljünk az öreggel. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Gábor, szia! Köszi szépen a 16. Köszönöm szépen. Ja, hogy most van alert, mert most van hóforduló. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob? You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Let's just see this body, shall we? Vizsgáljunk a tett helyet. Itt a bűntény helyszíne. We didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. Nincs fonyva. Jössz nekem egy kávéval. Let's start by examining our guest of honor. Díszvendég, na. Does this fit the MO of the previous murders? Megfelel igen. És akkor át kell vizsgálnunk a tett helyet. Examine the corpse. Vizsgáld meg a holttestet, első lépés. Holttest az asztalon van. Ritualistic. Rituális feldolgozás. Az első kulcskép, ezt elhelyezheted az ügytáblán.
Ezzel kezdődik az ügy. Kulcskép elhelyezése, ügytáblán egy új nyomozás sorozatot indít el. Oké, ez a kulcsképünk. Folytatás. Amikor egy kulcskép elhelyezése után egy új kérdés, összhangban van a korábbi gyilkosságokkal. És akkor a Ctrl-C-ok vizsgáld meg a tett helyet. Na, vizsgáljuk meg a tett helyet. Először is gyűjthetsz nyomokat a holttestről a nyomozás előrehaladásához. Itt van megkötözve. Igen. Szúrt seb, a mellkas felnyitva, szív eltávolítva, és itt a szív. Szíved a test mellett hagyta. Ugye félbe maradt itt a dolog, mert amúgy nem hagyták volna itt elvileg. És ezt be is tudjuk akkor rakni, hogy itt van ez. Lekötözték az áldozatot, elvágták, eltávolították a határozottan egyik az előző gyilkosságok egyezik. Ugye az a lényeg, hogy a korábbi gyilkosságoknál csak a nyomokat lehetett látni, viszont a lekötözés, meg a szív az nem volt ott, csak ugye itt ezt félbeszakították. Oké. Nyomok megoldották nyitott kérdést, és feloldott egy dedukciót. A nyomozás előre haladtával újabb kérdések kerülnek feloldásra, frissítve célokat nézzük. Ki az áldozat, és ki a gyilkos? Mehetünk tovább. Kontroll. Tudj meg többet az áldozatról, tudj meg többet a gyilkosról. És most jön az, hogy beszélgetünk. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Milyen gépet vettél? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Nyomok. Oké. Jó, felfedezted az emberekkel beszélgetve, valamint a környezetet vizsgálatával. Szuper. Beszéljünk csak az emberünkkel. Ismerted az áldozatot? Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Quantico-ba találkoztak. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Szóval mi történt, miután kirúgták? So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Szellemeket üldözött. I bet there's more to that story. But no happy ending. What happy end? Ez egy előre összerakott cucc. Vettem i7-13000 RTX. Ez teljesen király. Gratulálok, használd egészséggel. Az nagyon jó kis cucc, szerintem. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Drága 680 000. Hát minden drága. Ma ami számítógép, az minden drága. Nézzük, mit találunk itt. Valaki sietve távozott, felborította az állványt. Fényképezőgép állvány, aztán valaki sört ivott. Itt töltötték az időt, várakoztak. Oké, aztán mit találunk még? Több ember volt erre. Több gyilkos? Jó, és akkor még egy mennyiség vér az asztalon. I think that's everything. For now at least. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Oké, most akkor összerakjuk a képeket, és akkor úgy fasza lesz minden. Na szóval menjünk arrébb, és akkor mik vannak nekünk? Erős vérfoltok az asztalon, az áldozat.
Várjunk csak, nem jó, gyilkos. Itt aztán tényleg rendetlenséget csináltak, elkapták őket, vagy csak hanyagul dolgoztak. Többféle lábnyom. Itt többen is lehettek. Több támadó van jelen. Rendezetlen helyszín, szenvedélyes bűncselekmény, előre megfontolt. Aztán Nightingale elment mélypontra FBI-akta. Az áldozat Robert Nightingale. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 13 years éve ago. jött, amikor eltűnt az Alex, vagy a LMV-k. Áldozatot azonosították, Robert Nightingale volt FBI ügynök, oké, nézzük, előre megfontolt, vagy spontán? Tervezték, hogy egy gyilkosság itt történik. Itt mulatják az időt. Miért Nightingale? Miért itt és miért most? Na. Az áldozat honnan jött? Ez lesz a következő kérdés, amihez nyomozni kell. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Aha. Na, így most már értem ezt a részt is, hogy ez a profilozás hogyan működik. Használtad a profiling szaga elme azt mondja a helyen belül, hogy beleás gyanúsítottak és az áldozatok fejébe. Ugye lényegében ezt úgy lehet megmagyarázni, hogy az aktív résztvevő, vagy hát áldozat, vagy akiről éppen szó van, akiről profilozunk, megpróbáljuk az ő szemszögéből átélni a dolgokat, meg átgondolni a dolgokat, és akkor így kapunk további nyomokat. Tök jó. Eltűnt személy. Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. A tóból nem is tó. Ő is ott volt, ki. Nem mehetsz a tóba, amíg ő másképp nem mondja. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Oké, szóval ugye a tóból jött ki nyilván, rituális gyilkosság. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Szóval nem személynek tekintették, hanem valaminek a... Aha. Na és kaptunk további. Nightingale Cauldron Lake-ről jött. Ugye a tóból jött ki. Ehhez még kell majd nekünk további. Ellenőrizd a tópartot, le kell mennünk a tóra. Így azért könnyebb lesz, meg sokkal áttekinthetőbb, hogy magyar. Jó, és most követem megyek vele, most nem csatangolok el. Most nem csatangolok el, hanem egyelőre megyünk, és akkor csináljuk ezt a nyomozásos részét, aztán majd utána ráérek felfedezni. Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Ja, tényleg ez egy jó nagy fa. You need to get out more. Na nézzük, itt vannak a lábnyomai. És elég hátborzongató a hely.
Itt egy papír. There's a piece of paper on the ground. Ezzel kezdődik minden. Tracks. Barefoot. Mezitlábas nyomok. Nightingale-é? Övé hát. Makes no sense. Semmi értelme, hogy a szikla alól jönnek elő. Hát ennek, ja, érdekes tényleg. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Írógéppel írták. Régi iskola. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Valaki figyel minket. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Nightingale erre jött. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Vagy a Nightingale dobta el az oldalt, vagy gyilkosok hagyták itt. Jó, profilozzunk megint akkor, ugye? Először is az ügyiratot kirakjuk. Jöjj, ide. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Semmi értelme a nyomainak. Top felől jött, de semmi értelme, ugye? Szavakat olvassa, ezeket a szavakat úgy érezte, mintha egy üzenet lenne, valaki játszadozik velünk. Van itt még valami? Egyelőre ennyi, és akkor csináljunk egy ilyet, egy kézirat. Az áldozat egyikünk volt, Robert Nightingale, FBI különleges ügynök, 13 évvel ezelőtt tűnt el innen, most hirtelen felbukkant, csak azért, hogy brutális és véres rituálé keretében meggyilkolják éppen az érkezésünk napján. És akkor ott volt ez a lap az első oldal, amit találtak, nem az utolsó. Az első lépés lefelé a félelmetes mélységekbe, titkos igazságok remegtek a küszöbön túl, olvasva a szavakat, ezeket a szavakat úgy érezték, mintha üzenet lenne, üzenet volt, valaki tudta, hogy itt vannak, hogy mit csinálnak, valaki játékot játszott velük, vezette őket egy meghívás, hogy ne fogadhatták volna el a puszta merészség, hogy ez a lehetetlen rejtély eléjük tárul, még akkor is, ha tudták, hogy a végén fájdalmat okozna nekik. És akkor profilozzunk tovább. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something we've put inside him. In his chest. Belül hordozza szavakat. Oké, szóval meg kell néznünk a melkasát, mert lesz benne üzenet. Látjátok, ezt mondtam, hogy ez még magyarul is nagyon oda kell figyelni arra, ami történik, mert tényleg elég komoly. Látjátok ki, mi történt Nightingale-el. Jó, rendben van. És akkor itt van most az, hogy gyorsan át kell nézni a területet, sőt, várjunk, ja igen, mehetünk vissza. Ez még itt kimaradt, Nightingale rejtegetett valamit magában. Szia, Floe! Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Úgy, oké, ez maradt ki az előbb. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Szia, Lajos!
Oké, elküldetjük a testet a hullaházba, azt menjünk majd oda. This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Vigyük vissza testet a városba. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it Hallott kérem, myself. egy hét múlva jön vissza a Szaros Fesztivál után. At the Oh Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. El a dombon, oké, van egy shortcut kulcsa. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Oké, na, micsoda? Ez megkaptam az... És neki... Ja, és sikerült használni? Nem merek így hozzányúlni. Hát, Klau, azért vetted, nem? Na, srácok, közben itt körülnézek. Gyorsan begyűjtök pár cuccot. Az a lényeg, hogy eddig ki tudunk jönni. Ugye itt izéket kell keresni, a uzsonnás dobozokat, ékszereket, ilyeneket. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. What? Nice talking to you too. Pont leszarnak minket, ez várható is volt, majd később. Na, nézzük csak itt. Hátborzongató ág. Aztán mi van itt? Mi lehet benne? Körül kellene nézzem, hát ki tudom nyitni. Összezavarottál? Kövesd a lépéseket. Kézmosás, vedd ki egy csirkét a hűtőből, pihenj egyet. Egy leírás, nézzük csak. Legyen ez figyelmeztetés számotokra, betolakodók, azt mondják, a tó egy kaldera, valami, amit egy kitörő vulkán vagy a nyomában hagyott víznyelők alakítottak ki, de mi van, ha ez nem igaz? Mi van, ha ez valami más, valami kevésbé természetes és sokkal inkább ember alkotta, szándékos? Szia Játszint, hello, hello! Én azt mondom, hogy a tó nem alakult ki, hanem tervezték, és célja van. A tó egy rejtekhely. A nyugodt felszín alatt egy titkos gépezet rejlik, amely készen áll arra, hogy egy gombnyomással működésbe lépjen, és az emberek, akiknél a gomb van, a tó melletti nagyházban vannak, készülődnek, tudom. Első rajz, vízvonal, a valódi kaldera egy vulkánból keletkezik, láva. Második rajz, vízvonal, mesterséges szerkezet, furcsa gépek. Oké, ez tök menő így, ezt mindent fel fogok olvasni.
Azt mondja, hogy a ágy a harmadik, a pihenés és a két háromszög egymás mellett. A kézmosás az első, az ez a háromszög. És a hűtő a harmadik. Oké. De baj, meg sem bírom jegyezni egyszerre. Két csúcs döntve, két csúcs függőlegesen. Azt mondja, 2 csúcs döntve, 2 csúcs függőlegesen, és ez. Nagyszerű. Azt mondja, ne vegyél el semmit, ha nem tartozol a fák közé. Hát pedig ezt elbasztáltok, már nem tartozok a fák közé, és elveszek mindent. Oké, mehetünk is tovább. Közben nézem sűrűn a térképet, és akkor először bejárjuk ezt az oldalt, majd visszajövünk itt fent. Ja, így jó lesz. Uzsonnás boxokat is meg kell találni. Na így, hogy az elejétől magyarul toljuk, ez nagyon penge lesz. Ez az AI-s fordítás egyébként nagyon brutálisan jó. Na, itt is van. Csak az nem az, hanem az lesz az. Mi van itt? Van valami feljegyzés. UFO-k és az azonosítatlan repülőtárgyak észlelések végső útmutatója. Leírom ezt arra az esetre, ha újra megtörténne és elfelejteném, már megint az érzésem van. Hirtelen csapott le rám hajnali 1:45-kor, miután befejeztem az akmamát, a lakókocsi tornácán. Beültem a kocsiba és hajtottam, üldözve azt. Csillagos éjszaka, kevés hold, ahogy vártam, a Bright Falls mellett vezetett el a Caudron Lakehez. Próbáltam megtalálni a megfelelő helyet, a megfelelő érzelmet, a megfelelő gondolatot, a kombinációt, hogy minden összeálljon, hogy megtörténjen. Féltem, hogy megtörténik, de nem így történt, ezúttal nem. Csalódottan, de megkönnyebbülten. Az eget fürkészve kerestem a formákat, a tárgyakat, semmit. De amikor többször pislogtam, azt hiszem egy oktaéder utóképét láttam, gyorsan elhalványult. Amikor felkészültem a hazaútra, éreztem, hogy valaki figyel engem itt, de nem itt. Ő volt az. Tudom, hogy ő az. Tudja, hogy közeledem? Jó úton haladok, jól tettem, hogy Bright Fallsba jöttem. Sokkal jobb, ahogy mondott Proven, és főleg, hogy nagyban látjuk a párbeszédet. Igen, azért, aha. Azért is mondtam, hogy újra kezdem, és akkor így végigvisszük, ez jó lesz. Tényleg husonnás doboz. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Hogy tetszik a kötés hős, csak neked csináltattam. És kaptunk ugye ezt a fegyvermódosítót. Jaj, ez nem kell nekünk most. Ebből szedünk többet, azt majd akkor úgy. Ott is van. Fegyverek fejlesztésre használhatók az elmehelyben. Jó. Nyilván nincs annyi, úgyhogy nem fogjuk most használni, csak gyűjtjük. Oké, meg volt ez, és akkor megyünk erre tovább. És szépen sorba bejárjuk. Fel fogok olvasni szerintem így mindent, mert így van értelme az elejétől. Na és akkor itt van egy feljárható rész, viszont mindjárt felmászok rajta, csak itt még benézek erre. Úgyis mindjárt szerintem visszafordít minket a játék. Oké, itt nincs más, mehetünk vissza. És akkor itt felmászunk. Nagyszerű. És hát lényegében ugye ezt a területet jártam most be. Itt mentünk le, és itt jövök fel, majd itt a áldozati helyszín. Még ide le tudunk menni, úgyhogy itt most elfordulok balra. És akkor először menjünk itt ki teljesen a szélére.
Érdemes foglalkozni a felszedhető tárgyakkal, úgy vettem észre, hogy a játék az nincsen túltolva ezekbe, viszont az, amit fel lehet szedni, az meg pont így jó van balanszolva, hogy így izgalmassá teszi. Oké, na, itt be tudunk jönni, itt van valami információ, meg erre le tudunk menni, kérdés, hogy meddig. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Egész irányításról szól. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Okay. A witch with no heart. Egy bosszorkánynak nincs szíve, na nézzük. Mit írnak? Bosszorkány... Nincs abban semmi rejtélyes, hogy az Üst-tó az Üst alakjáról kapta a nevét, és mégis sok rejtélyes történet kering a tóról. A tó az alvilágba vezető komorkapu, vagy egy bosszorkányról, akinek a tó valójában egy üst volt. A legenda szerint, amikor egy helyi sheriff vonzalmai viszonzatlanok maradtak, azzal vádolta meg a szóban forgó hölgyet, hogy megbabonázta őt. A nőt megfojtották, de az elejtett merőkanálból egy furcsa fa nőtt ki, amelyet bosszorkány kanálnak neveztek el, vagy kanálnak, igen. A nő visszatért, hogy megbosszulja a vétkeseket. A korábban nem is volt bosszorkány, most már az volt. Megölte a sheriffet, belefolytotta a tóba, aztán kivette a szívét, és egy dobozba zárta a szívvel, megidézte a férfit a tóból, hogy bosszút álljon helyette, legalábbis a legenda szerint. Oké, ez valamilyen szinten fontos, mert itt ez a szekta, ez valahogy így tevékenykedik, úgyhogy akkor ezt megint csak érdemes volt felolvasni. Can't go any further. Water's too deep. Oké, nem mehetek tovább, a víz túl mély. Én értek a szép szóból, megyünk visszafele. Itt egyelőre végeztünk. Az információ adott, és akkor erre el tudunk menni felfele. És itt ránézek a térképünkre gyorsan, hogy lássam azt, hogy hol jöttünk le. Oké, ugye itt jöttem vissza, és eljöttünk mi balra, itt voltam bent, és akkor erre egyelőre nem tudok menni, itt felmásztam, megnézzük ezt a helyet, itt visszajövök, feljövök, és akkor ezt a részt itt átnézzük. Jó, tökéletes. Nézzük. És itt van egy újabb leírás. Péntek Midge ma közölte velem, hogy a családja elköltözik, és ez szívás. Még azt sem mondtam neki, hogy kedvelem őt. Mi értelme van még? Azt mondta, hogy a szülei jobb munkát akarnak szerezni, és egy jobb iskolába akarják járatni egy nagyvárosban. Azt hiszem, ez jogos. Ki akar itt maradni Bright fucking Falls-ban? Vasárnap, szóval megmondtam neki, azt mondta, köszöni. Kibaszottul megöl engem. Hétfő. Tegnap este megint kiosontam, elmentem a tóparti nagy házba, ahelyett, hogy csak innen néztem volna, ahogy mindig szoktam. Ahelyett, hogy csak ücsörögtem volna, mint mindig. Bazd meg, mindegy, valami furcsa dolog történik odalent. Ki fogom deríteni, hogy mi az. Holnap visszamegyek oda, jobb felszereléssel. Lefogadom, hogy bejutok az épületbe, és csinálok pár képet, epikus lesz. És akkor itt van nekünk valami. Szia, Immortál! Még hozzá egy elem. Oké, és akkor innen is mehetünk vissza, mindjárt, csak már megint egy uzsonnás doboz. Kihagyja ezeket itt kint.
Nézzük. Tudom, hogy a dolgok néha kicsit őrültek házat táján, de ha valaha is félsz, csak emlékezz, hogy Ellen vigyáz ránk. Ellen. Jaj, rosszat nyomtam. Escape. Ilyenkor mindig escape-et kell nyomni. Oké. Körbejárom gyors ezt a házacskát. Nézzük itt mit írnak. A boszorkány kunyhója itt élt az üstököstó boszorkánya, vigyázzatok, szelleme még mindig kísérthet ezen a helyen. Hát csak nem. Hagyjuk is ezt a részt most. Oké, itt végeztünk, mehetünk is tovább. Na és akkor most az kéne nekem, hogy arra elnézek, azt utána erre. És itt a tónak a széle, magas a víz, nem megyünk tovább. Pontosabban várjatok csak. Ezt azért kiszedem innen. A fénybeszűrődés, ez milyen jól néz már ki. Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Oké, nézzük csak, hogy ez a hely, ez melyik. Ahol most vagyok, itt vagyunk fent az erdészháznál, fasza. Jó. Itt is egy leírás, nézzük csak. Mozsár vizesé és a természet eme erőteljes teljesítménye épp úgy feléleszti a lelket, mint a környező természetet. A vízesés alján kavargó, őrlődő víz mozsárra és mozsártörőre hasonlít, egészen olyanra, mint amilyennel a mesék szerint Caudron Lake boszorkánya utazott az éjszakai égbolton. És ugye itt is van újabb uzsonnás doboz. Apám mindig azt mondta, amikor a dolgok nehézzé válnak, a keményen dolgozók mennek. Nem tudom, hova jutnak el a kemény emberek, de talán inspirálódnak találod. Oké. Eddig ez így töké. Na, a kérdés az, hogy merre menjünk vissza. Ugye ezt azért sem meg most, mert amikor újra vissza kell jönni, akkor már nem kell ezzel buhóckodni. Bérelhető a házak. Oda most felenged a játék? Ezek szerint. Jól látom. Szerintem nem fog, de azért megnézem. Aha, visszafordít. Nagyon jó. I can't leave here yet. Lots of work left to do. Az akkor később lesz. Oké, visszamegyünk egyenesen ezen az úton, és akkor igazából meg vagyunk. Mehetek vissza a kocsihoz. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for
for a camera? Állományú kamerának. A snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Oké, nézzük, ez mit ír. Ja, ez a hegy. Oké, szuper, na nézzük csak, hol vagyok, itt vagyok fent. Ugye úgy van, hogy nem kell ide menni. Akkor megkaptuk a kulcsot, kinyitom gyorsan ezt a kis ajtót vele. Rövidítést. És